Sziasztok! Itt a hétfő, itt az IGN Start is, melyben ajánlunk nektek filmeket és játékokat, sztorizunk egy sort a Need for Speed sorozat egyik legnagyobb klasszikusáról, ami most lett 20 éves, valamint megválaszoljuk a hét kérdését, köztük azt is, hogy mi lesz Pókember jövője. Álljunk is neki! A következő napokban főleg a filmek szerelmesei örülhetnek, ugyanis 6 nagyobb premierre is érdemes lesz odafigyelnünk. Moziba érkezik az Ed Pets ki lehet című krimi komédia Sam Rockwell és Saoirse Ronan főszereplésével, melyben egy színpadi társulat egyik tagját gyilkolják meg, és a tettes a kollégák között keresendő. Nem biztos, hogy mosolyt csal majd az arcunkra a Mosolyog című horrorfilm, melyben egy terapeuta szembesül egy bizarr jelenséggel, és onnantól kezdve szörnyen vigyorgó-vicsorgó embereket lát mindenütt. Az év egyik legjobban várt, egyben legnehezebb filmje érkezik meg a Netflixre a Sussi képében, melyben Ana de Armas játsza Marilyn Monroe-t és Andrew Dominik rendezőnek köszönhetően olyan oldalát ismerhetjük meg, amit eddig még nem. Közel 30 év után elkészült a Hocus Pocus folytatása, melyben mindhárom boszorkány visszatér, hogy a Disney Pluson folytassák a garázdálkodásaikat. Az Apple TV Plusra pedig a minden idők legelképesztőbb sörfuvarja fut be, melyben a Zac Efron által játszott főhős elhatározza, hogy végre kezd valamit az életével, és visz egy nagy adag sört a vietnámi háborúban harcoló honfitársainak, hogy aztán szembesüljön a frontvonal horrorjával. Végül, de nem utolsó sorban, vasárnaptól elkaphatjuk az HBO Maxon a Studio 666 című horrort a Foo Fighters-zel, melyben Dave Grohlt megszállja egy démon, ő meg szépen elkezdi kinyírni az embereket maga körül. Ha mégis sorozatra vágynátok, és nem bírjátok kivárni a hazai premiért, ha lesz ilyen, akkor az amerikai AMC-n elkaphatjátok az Interjú a vámpírral új feldolgozását, ami érzékenyebben meséli újra Lestat, a vámpír vérgőzös sztoriát. Most már tényleg a videójátékos megjelenések legsűrűbb időszakában járunk, szóval bőven lesz mit játszanunk. Nyilván az EA focis játéka a FIFA 23 lesz a hét legnagyobb megjelenése, aminek talán nem is a továbbfejlesztett animációs rendszer vagy a megújult karriermód lesz a legnagyobb érdekessége, hanem az, hogy ez lesz a kiadó utolsó ilyen néven megjelent programja, jövőre már EA Sports FC címmel kell keresni a játékot. A héten debütál a World of Warcraft Wrath of the Lich King Classic, amiben pár változtatással és kiegészítéssel, de ismét átélhetjük a Blizzard MMORPG-jéhez készült egyik legjobb kiegészítő által nyújtott élményt. Folytatódik a Square Enix 2000 óta futó Valkyrie szériája is a Valkyrie Elysium című felvonással, ami a korábbi részekhez hasonlóan szintén RPG lesz, ám ez már jobban eltolódik az akciójátékok irányába. Nem is csoda, hiszen a Ragnaröktől szenvedő világot próbáljuk majd megmenteni benne egy Valkyrrel. A Death Wars Let It Die a 2016-os Let It Die közelharci csatákra fókuszáló Battle Royale folytatása, és bár első körben csak PS konzolokon lesz elérhető, a jövő hét héten már PC-n is belevethetjük magunkat a brutális televíziós túlélősó csatáiba. Érdemes lesz odafigyelni a Moonscars debütálására is, hiszen egy pazar pixelártos grafikával bíró 2D-s Souls-like akcióplatformerről van szó, ami egyből a Game Pass kínálatában debütál, így kockázat nélkül kipróbálható. És ha már Xbox, több mint 2 év korai hozzáférés után végre teljes játékformájában is megjelenik a Grounded, amiben a hátsó kert hatalmas rovarjaival küzdhetünk meg apróra zsugorodva. A Microsoft konzoljain pár hónapja nagy sikert aratott a Tune, most viszont a PS játékosokon a sor, hogy felfedezzék az elsőre cukinak tűnő, de igencsak kemény csatákat és logikai feladványokat rejtő csodavilágot. Végezetül bemutatkozik a Pathfinder Wrath of the Righteous konzolokon is, így most már bárki megtapasztalhatja a tavalyi év talán legjobb CRPG-jét. A héten már belépünk október havába, ami egyben azt is jelenti, hogy 20 esztendős lesz a Need for Speed Hot Pursuit 2. Nem tévedés, a versenyjáték 2002. október 2-án jelent meg az Egyesült Államokban, így gondoltuk, hozunk vele kapcsolatban pár érdekességet. Azt például tudtátok, hogy a Hot Pursuit 2 különböző verzióit két külön fejlesztő stúdió készítette? Úgy bizony, az elsődleges platformnak szánt PS2-es kiadást az EA Black Box gárdája heggesztette, míg az EA Seattle felelt a PC-s változatért, majd a kiadó rájuk bízta a GameCube-os és az Xbox-os portot is, így értelemszerűen kevesebb idejük maradt a munkára. A PS2-es verzió nagyon sokban különbözött a többi kiadástól, ugyanis más grafikus motorral készült, más volt benne a vezetés fizikája, sőt még az egyes pályák dizájnja is eltért, mindezeket pedig érzékletesen tükrözik az egyes verziókra adott kritikusi pontszámok is. Persze a fejlesztőknek egyéb módon is meggyűlt a baj a játékkal, abban ugyanis több olyan verda is volt, amik nem sokkal a Hot Pursuit 2 megjelenése előtt kerültek csak piacra, így jobb hiány fényképek alapján készítették el az autók modellét.
detaljait. Az EA ugyanakkor nem spórolt semmin, egy igazán ütős játékot szerettek volna kiadni, így valódi kaszkadőröket szerződtettek tanácsadóként az autók fizikájának megalkotásához, motion capture-rel rögzítették a letartóztatási jeleneteket, és licenszelt rockzenékkel tömték tele a játék zenei anyagát. A végeredmény egy tényleg emlékezetes játék lett, és egyelőre nem tehetünk mást a nosztalgiázás mellett, mint várjuk a készülő új Need for Speed epizód leleplezését. Nem lepődnénk meg, ha erre csak 2023-ban kerülne sor, de most lássuk a hét kérdéseit. Szerintetek az Avatar 2 visszahozhatja a mozikba újra a 3D-s filmeket, vagy örökre vége? A hétvégén újra bemutatott Avatar nagyon szép összegeket hozott, és a jelentések szerint ezek túlnyomó többsége 3D-s vetítésből származik, szóval még nem írhatjuk le a 3D-t. Szerintetek most, hogy bemutatták a negyedik generációs Nvidia kártyákat, amik októberben és novemberben érkeznek, lejjebb megy majd a harmadik generációsok ára, vagy még maradnak azok is ilyen brutál magasan? Több okból kifolyólag is csökkent az utóbbi hónapokban a videókártyák ára, és minden bizonnyal az RTX 40-es darabok megjelenésével tovább mérséklődik majd a harmadik generációs GPU-k vételára. Ugyanakkor az új kártyák árazását és választékát átnézve hatalmas árcsökkenésre nem számítanánk, ugyanis olybá tűnik, hogy az Nvidia azt szeretné, ha az RTX 30-as kártyákból még jó sok elfogyna, így nagyon sokat nem engedhetnek az árból, ha nem akarnak nagy veszteségeket elkönyvelni. Ráadásul az Nvidia vezetője szerint el kell felejtenünk az olcsó videókártyákat, ma már annyira drágák az egyes komponensek és annyi a gyártási nehézség, hogy képtelenség sokat engedni az árakból. Sziasztok! Szerintetek megéri megvenni a Cyberpunk 2077-et PS4-re? Lehet valamit tudni róla, hogy a régebbi generációs konzolokra készült Cyberpunk javításai hogy állnak? Sajnos a szeptember közepén érkezett 1.6-os frissítés volt az utolsó nagyobb javítás az előző generációs változatokhoz, innentől fogva már csak apró patchekre lehet számítani, és sajnos a Phantom Liberty DLC sem jelenik majd meg PS4-re és Xbox One-ra. Sziasztok! Szerintetek az olyan régóta futó játékokat, mint például az Assassin's Creed lezárják valaha a történetét, vagy addig adnak ki újat, amíg van rá kereslet. Mivel jelenleg 5 készülő Assassin's Creed játékot is bejelentettek, meg egy új platformot, az Infinity-t hozzájuk, így ez biztos, hogy az orgyilkosok sztoriát még jó ideig nem zárják le. Sziasztok, szerintetek mekkora annak az esélye, hogy a nem sokára debütáló God of War Ragnarök benne lesz akár a PS Plus Extra, akár a Premium kínálatában? Sajnos sem ekkora, a Sony ugyanis leszögezte, hogy a frissen megjelent exkluzív címei nem fognak bekerülni a megjelenés napján a PS Plus kínálatába, majd pár év múlva. A hét tényleges kérdését Elementál tette fel, aki az iránt érdeklődött, hogy a Morbius bukása milyen hatással lesz a Sony Pókember nélküli Pókember univerzumára. Annak ellenére, hogy a Morbius tragikus lett és mozikban is alaposan leszerepelt, a Sonynak nincs oka az aggodalomra. Egyrészt a film olyan szépen teljesít az amerikai Netflixes premierjét követően, hogy még az sem kizárt, hogy Jared Letoék elkészíthetik a film folytatását, másrészt a stúdió nem titkolt módon Pókember hazatérését készíti elő ezekkel a filmekkel. Igaz, hogy tavaly novemberben Amy Pascal a Pókember filmek producere tett egy olyan kijelentést, hogy egy új trilógia készül a hálószövővel az MCU-ban, de azóta erről mélyen hallgatnak a felek, és esélyesebb, hogy Tom Holland Peter Parker-e valamelyik új bosszúálló filmbe kukkancson be, hisz a jelenlegi megállapodás ezt írja elő számára, maga Holland pedig már arról is beszélt, hogy nem szeretné a végtelenségig játszani a karaktert. De persze van az a pénz, és a Sony valószínűleg igen sokat lenne hajlandó fizetni neki, hogy a továbbiakban is maradjon meg Pókember karakterénél, már csak azért is, mert a Morbius stáblistás jelenete egyértelművé tette, hogy keselyű és Dr. Morbius összefognak majd, és együttesen keresik majd fel a barátságos Pókembert, de ezt megelőzően egészen pontosan 2023. októberében még Kraven a vadász is bemutatkozik majd, aki szintén a hálószövő egyik fő ellenségének számít, plusz jön majd a Madame Web film is, igaz már csak 2024-ben, amelyben a pletykák szerint Adam Scott Peter B. Parkert fogja játszani, szóval a multiverzum a Sony Pókember univerzumát is utolérheti. És abban is biztosak vagyunk, hogy a stúdió már javában dolgozik a Venom harmadik részén, ami simán kaszálhat akár milliárd felett is, ha Eddie Brock és parazitája végre a hálószövővel találja majd szemben benne magát. Szóval a Sonynak tényleg nincs miért aggódni, még akkor se, ha Peter Parker hazatér az MCU-ból, sőt, leginkább akkor nem. Elementálnak köszönjük szépen a kérdést, természetesen ajándékot is küldünk neki az IGN Shop felajánlásával, méghozzá Frank Herbert remek művét, a Dűnét a friss filmes feldolgozás borítójával, amint kiszúrhatja Zendaya-t, a Pókember filmek MJ-ét. Az IGN Shopra pedig feltétlenül nézzetek fel, ugyanis bővült a társasjáték kínálatunk, ha pedig inkább a dinókért és a vajákokért rajonganátok, akkor ajánljuk figyelmetekbe a Jurassic World-ös, Parkos és a Witcher-es termékeinket. Ezúttal is köszönjük szépen a rengeteg kérdést, amit küldtetek, és persze továbbra is várjuk őket, ez alá a videó alá a hét kérdése hashtaggel ellátva, mi pedig megpróbáljuk majd megválaszolni őket. A jövő héten újra találkozunk a starttal, addig is, sziasztok!